Vigyázz, van mögötted! Jó, nem tud vezetni. Aha. De így. Na, és mit csinál? Ez hülye, bazd meg! Csinálja a rendőr izét. Bazd, azt hittem megül. Tudod, milyen gyorsan megy? Geci. Ez beteg ez a gyerek. De geceket hogy húzott? Hát nagyon. Elhagytam amúgy az izét, Ott van valahol. azt a piros gecit. Geci, ez nagyon hülyén megy. Úgy nyomja neki, mint a fogyatékos. Hova? Gyerek, nyerj. Szóval lehet felborulni. Milyen geci? Lefullott? Nem, most a gőzet. Meg van lepedék.